Sziasztok, sziasztok, srácok! Az én nevem Bálint, és itt van velem... Hagyma 38 és Pepsi. 91. Jól van, és fiúk, egyszerre csak egy beszél. Gyors belépek a Robloxba. Ez beteg. Kutya, ne rakjál már be egy pályára, köcsög. Jézusom, na itt is lennénk a játékban, gyerekek. Jaj! Barna kell, mint a fos. Jami. Menjél! Gyorsan. Vaj cigány. Pusztuljál, te taingek. Ja. Kéne. Jaj. Néha félrecsúsznak a szavak. Jézus, néha félrecsúsznak a szavak, gyerekek. De mindjárt beléd rugok akkorát. Te kutya, gyorsan. Jézus. Gyorsan. Neked mondta. És vált ki. Pinkelszé. Idegről csak, hogy beszél. Jaj, Én leszek a harmadik Redis. Haha, Gumi! Juhú! Én leszek a harmadik. Én lettem a harmadik. A szavamat, te tiktokos cigány. Ott táncolok, mint egy nő, ez hogy néz ki? Egy buznyák. Na! Menjél, kutya! Menjél! Lehet, hogy rákedik ki Épp amúgy ő red volt, és nem tudom. Red, white, green, white. Red, Ja. white. Épp red volt. Jó, azt nem értem túl. Közben lehúzták a WC-t. Amúgy amúgy épp red volt. De mi ez a hang? Állj már, lett a bagoly! Jézus. Ne hagyja ki a hangokat. Most felakasztunk, felkötünk. Ez a buznyák. Ez a buznyáka. De már megy a videó. Már megy a videó. Pepsi 91. Béna vagy. Hagyma 38. Majd állítottam. Hagyma 38. Kussolj be. Megtanítanak. Mit állít meg hárman? Ja, amúgy. Milyen kutyák? Te miről beszélsz? Büdös cigány. Ja, azok. Mi a fa? Ugye rákedik ki a szívedik. Penk, mint penk. Egyszetek lesz a csövik. P, mint péhi kenyér. Kína. Valakinek valami Jó. más jutott, eszély vagyok. Leesett az a buznyák. Buznyák Patrik. Nem amúgy. De mi ez a majtja? Megveszi azt a ugrálós fasz. Jézus. Én lettem a második, de jó nekem. Ott táncolok, mint egy nő. Ott táncolok, mint egy nő, ez nem tetszik nekem. Ez nem tetszik nekem. A büdös kurva. Na itt is lennénk a körbe. White lesz, úristen, ne gogogozza. White you. White you, baby, are you? Kaisu, brotina, bori, ice you. Eina, bina, mina, puna. Ja, mi. Puna, így elkezdem. Puna, minana. Én vagyok eddig a legelső. A Kine lesz most, a I-Kine lesz most, a Kine, Kína lesz most. De a majtja az átugrik, mint pókember. Hát nem vagyok egy pókember. Hát persze, hogy ő lesz mindig az első. Ember, megnézem, hogy Most táncolok várni, melyiket nyomom. kaptam plusz Én nyomom mint. azt az izéset. Kaptam plusz mint. De én ezt a csajosat nyomom. Meg te is. Nem kérek coin game-et. De csúnya vagy a sem. Jézus.
Ez valami csaló. Várj, odaírok valamit. What the fuck? Vagyok. You man is bro. You man is bro. You man is bro. Azt kaptam plusz 2 wint. Majca. Azt írt be. Majd odaírok, hogy passzítsja. Azt írt be, hogy I am cigaretta kalimali. Azt írt be, az nagyon sexy baby. Az jól leesett az a csaj. Akkor most az azt jelenti, hogy én leszek az első. Átadod majd az elsőbséget? Nem, halljál meg, biztos nem. Nem, amúgy. A barátság az első kutyák, Jami. Első kutyák, nem? Bocsi, Domi, de ez most az én helyem lesz. És beértem. És beértem. Én táncolok lányosan, anyátokat az. Én beértem. Juhú! És én most fűsan táncolok végre. Látod? Akkor vettem egy burgert a Vinemből. Okos. Burger. Yellow. Mindenki... Előttem leesik a kutya, mondja a Wendy Jami. Ez nem vicces. Buzika. Jami. Ja, buzika vagy. I am cigaretta kalimali. My name is Cigaretta Kalimali. Nem I am te. Vagy my name is. Én azt hittem, hogy I am. My name is Cigaretta Kalimali. Én azt hittem, hogy I am. Az úgy van, my name is Cigány Kalály. Én most is beértem. Ez egy nagy csalás. Kaptam 4 wint. A második, és előttem beér ez a kutya. Azt te vagy a kutya. Mit lehet még venni? Amúgy 50. Valami tervet kipúsztott magának. Amúgy a szopott gombos. Amúgy 50 winért lehet megvenni azt a kék cuccot. Amit te mondtál annak a fosnak. Hát, sokan meghaltak, mert túl bénák voltak. Ember, én vagyok eddig itt. 40 vagy 70. Jézus, állj már le. Amúgy én vagyok egyedül amúgy a pályába, hogy bármit csinálhatok. Szia. Jaj, bocsánat. Jaj, kicsit. Miért ment a szó? Na, amúgy megint én leszek az első. Mesztelen a Bálintja sem. Mi van? Jézus. Hogy egyem ki a szívemet. Hagyma 38, kussolj. Hagyma. Right. Green. Purple. Jó, oké. Jézus, ki hív ilyenkor, more? Ja, Black Friday. Nem tudom, hogy menjek amúgy. Hát én lemaradtam, mint csóró éti cigány. Az komoly. Te vagy a noob. Már megint beértem elsőnek, more. És meg senki sem táncol, csak te. Csak te táncolsz. Mit tudok venni? Kussolj már! Ez beteg. Jézusom, állj már le! Itt hol van egy büdös cigány található? Hát az a Wendy. Büdös Bálint található. De most itt egy mesztelen gyerek, hallod, akin csak egy ilyen izé van. I am cigaretta kalimali. Mi van? My name is Cigaretta Kalimali. Jézusom. My name is Jó.
Nem lehet átugrani. Ha már hülye vagy. Olyan csak a Én nem próknak van. vállalom behozni. Én bevállalom, Dominik, pusztulj! Meghaltam. Mindjárt vége. Mindjárt vége amúgy a videónak, csak úgy szólok. Nincs vége a videónak. Nem vagy. Mindjárt amúgy kiköszönünk. Még megyünk még egy kört. Leti! Második vagyok, gyerekek! De úgy Milyen emberek? Mi ez a cigányság már? Még megyünk egy kört, jó? Még megyünk egy kört, aztán kiköszönünk, jó? De miért ilyen hamar a múl? Nem tudom, még egy utolsó kört A megyünk. videó, ne beszélj már csúnyán! Ula. Olá, magatále, Amatale, ula, la. Amatálé, tálé, hulla-hopp, karika. Hulla. Dereg az égben a szélzsák, robbannak a cuccok, gyere rám. A cuccok nincs már jobb a kokain égetésnél. Jaj, Kokain égetés. a brón is olyan, mint egy szardarab, de nyugi, te kis kutya, nem vagy bizony olyan, kutya testük is, kutya. Az komoly! Az komoly! Várj, egy csaló! Lépjünk ki, Dominik, meg lépjünk ki. Domi, az... Domi. Ugye Domi? Az egy csaló, a Dominik, az egy csaló. Vagyis a Bálint az csaló. Ugye Domi? Ugye? Ugye az vagy? Nézzétek, hallgassátok, gyertek ide, hallgassátok. Most miért mondtam ki? Most kimondtam direkt a tesódnak a nevét, hogy Domi, jó? Pepsi 91 kutya, mi. Nem, amúgy. Én is mondtam Pepsi egy jó sokszor. Az én tesómat köszi. De még biztos tisztán. Jó, hallod? Jó, köszönjük el a srácoktól, a nézőktől, jó? A cigányoktól. Én beszélek. Ha azt hinnétek, nem már, ha azt hinnétek, hogy a Pepsi 91-et úgy hívják, Köszönjük el valahol. Na, én vagyok ugye, amúgy, én vagyok Dominik. nem vagy Dominik. De az Dominik. Nem vagy az. Én Margataj 99 vagyok. Na, amúgy. Margaret vagy Pepsi 99. Álljatok már le. Nem vagytok azok. Vendi, nagy Amúgy- Amúgy... van beírva a Vendi? a Vendi 15. Jó. Igen, az a neve. Jó, akkor most én elmondom, amit szerettem volna rég elmondani. Na. Ha valaki azt hinné... Én nem valójában cigány. Na, ha valaki azt hinné, hogy a Dominak... Nem az ugye, Jó. hogy valaki azt hinné, hogy én vagyok Armin. Letettem közben a telefont. Ha valaki azt hinné, hogy az a Margataj MTD 99, hogy ez a Dominik, az nem a Dominik. Ha valaki azt hinné, hogy a Pepsi 91 az a Dominik, az nagyon téved, nem a Dominik, nem úgy hívják. És aki azt hinné, hogy a Vendi 15-öt úgy hívják, hogy Vendi, az ott csalódik, mert nem úgy hívják. Ha valaki azt hinné, hogy úgy hívják Hagyma 38-at, hogy Vendi, az nagyon nagyot csalódott. Na mindegy. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel, ebben tudsz minket támogatni, és ne feledd megosztani haverjaiddal. Én Bálint voltam, és itt volt velem Pepsi 91 és Hagyma 38. Na, sziasztok!